Ő itt Noémi 3 hónapos. Ez a mosolygós kislány pedig szintén Noémi, immár 14 hónaposan. Ezzel a szőke kislánnyal és szüleivel 1 évvel ezelőtt találkozhattak itt a babavilágban. Én a kórházra még a pelenkát is fordítva tettem először, tehát annyira lúzerek voltunk tényleg. Nono, ahogy anyukája hívja kislányát, császármetszéssel született, mert a baba nem akart mozdulni, ezért döntött az orvos a műtéti beavatkozás mellett. Timi szerencsére egyből tudta kislányát anyatejjel szoptatni, de sajnos Noémi így is hasfájós lett. Ha anyatejet kap és császármetszéses volt, az a normál baktérium egyensúly 6 hónapos kor környékére alakul ki, amelyik egy jó védettséget nyújt. Az igazi védettség majd 3 éves kor környékére fog kialakulni. Viszont azoknál a gyerekeknél, akik császármetszéssel születtek, és ráadásul anyatejhez sem jutottak hozzá, arra kell odafigyelni, hogy az a bifiduszos flóra, ami a szervezeten belül az anyatejjel egyébként biztosított, azt valamilyen tápszerrel próbáljuk megpótolni. Azóta Noémi szépen cseperedik, és Timiéknél a hozzátáplálás is nagyon jól alakult. Nono szeret enni, és 10 hónapos koráig igényelte az anyatejet is. Jaj, nagyon szeret enni, úgyhogy mindenféle íznek örült, és szívesen vette. Most már azt látom, hogy válogat, de nem feltétlen az ízek szerint válogat, hanem ránéz az ételre, és hogyha tetszik a formája, tetszik neki a színe, akkor szívesen eszi. Hogyha nem tetszik a színe, akkor azonnal elutasítja, és nem hajlandó megenni. Nono tehát színek szerint válogatja meg az ételeit. A sárga színnel nagyon jóban van, így a rántott húst vagy a krumplit szívesen eszi, de van egy mumus szín a palettán, Timi nagy bánatára. A zöld babot elutasítja, nagyon sokszor a zöld borsót elutasítja, a spenótot egyszer elfogadja, egyszer nem. Tehát így a zöld ételeket, amit egyébként én meg szívesen adnék neki, azt elutasítja. Szerencsére Noémi a fehér színnel is szimpatizál, így joghurtot és túrót is szívesen eszik, de Timi magát a tehéntejet még nem adja kislányának. Tejtermékeket, az körülbelül ilyen 10 hónapos kortól kezdtem el, és az első a túró volt. A tej az még kimaradt az életünkből, azt még most a közeljövőben így nem is szeretném. Nem is baj, ha még nem kap a 14 hónapos kislány tehéntejet, mivel a legtöbb gyermekorvos 3 éves kor előtt nem javasolja az állati eredetű tej fogyasztását. 1 deciliter tehéntejben 2,8 g kazein, azaz tejfehérje található, míg ugyanennyi anyatejben csak 0,4 g. 3 éves korig azt gondolom, hogy már a szakma is megadta azokat a jelzéseket, miszerint a tehéntej az nem való a kisbabák számára. Leginkább kiemelendő a tehéntejnek a fehérje tartalma. Ez az anyatejhez viszonyítva 3,5-szeres mennyiséget jelent. Tehát ez azt jelenti, hogy deciliterenként az anyatej vonatkozásában 3-szor, 3,5-szer több fehérjét biztosítunk a csecsemő vagy a kisded számára. A fehérjék segítenek a sejtek életben maradásához, de a picik szervezete nem úgy bánik velük, mint a felnőtteké. Életünk első 2-3 évében elszenvedett nagy mennyiségű fehérjefogyasztás, az majd felnőtt korunkban, fiatal felnőtt korunkban egy túlsúlyhoz, egy elhízási gyakorisághoz vezet, tehát éppen ezért kell azt átgondolnunk, hogy a jól indított táplálás az majd a későbbiekben is eredményezhet egészséget, és nem csak azért tápláljuk a babáinkat, hogy 1 vagy 2-3 éves korban szép testalkatuk legyen, hanem azért, hogy egészséges felnőttek is legyenek majd.